Vártok, vártok, de zavarás, zavarás! Kutya! Sziasztok, ez itt a Végyfajt rendkívüli különkiadása. Ebben a videóban a konzolvilág jóvoltából a vadi új FIFA 20 játékot fogjuk tesztelni. Na, nem beszélgethetnénk inkább a kutyákról? Foci, az életem. Pontosabban az életem életé, szóval... Én férjem minden meccset néz. A férjem teljesen megszállott, és ezért nekem is hétvégén is a magyar bajnokságokat kell nézni. Hát a szabályokat tudom, mindenki a leszabályon lovagol, na azt például tudom, hogy mi. Mi a les fogalma? Három mondatban? Amikor a támadó játékos úgy próbálja a labdát a kapu felé irányítani, hogy a védősor megelőzés, ő az egyetlen, aki a csapatból, tehát hogy a védősor mögé kerül. Tehát amikor lesben áll egy cápa, akkor ezek szerint nagyon közel van a kapuhoz. Igen. Annyi kapcsolatom van a FIFA-val, hogy sokszor szoktam látni, hogy a barátom FIFA-zik, és néha odaültet, hogy nézzem meg, hogy milyen jó ez a gól. De cuki. Meg ilyesmi, igen. Szóval azt hiszi, hogy engem ez érdekel, de igazából nem. Na, amikor baráti körben van egy olyan szabály, hogy annak van három maximális férfi pontja, aki szereti a sört, a focit, meg az autókat. Ha ezek közül valamelyiket nem szereted, nem vagy igazi férfi. Nem tudom, hogy mit tudnak újítani minden évben. Hát így csiszolódik az irányítás, meg remélem, hogy a tracklist is megújult, mert azt már nagyon unom. Mondjuk annyit hallottam erről a FIFA-ról, hogy most már tényleg kíváncsi vagyok rá, hogy mit tesznek ezen a férfiak. Nem teszteljük le? Teszteljük, de szerintem amúgy a gamer csajok is nagyon sok mindent tesznek rajta, viszont nem tudom, hogy mit. Én azt hallottam, hogy sokkal élethűbb lett. Mármint, hogy nagyon sokat dolgoztak a grafikán, olyan, hogy te rúgnád a gólt. Vadonatúj játékmód, alkos játékos. Sims, fejezd ki a stílusodat. Ez nekünk való! Meg a foci tudásodat a grundon, a világ bármely pontján. Ez már jó. A mi szerkesztőségünkben sajnos nincsenek gamer csajok, úgyhogy maradtunk mi. És mit csinálunk? Hol játszunk? Mire menjünk? Zsófit nem érdekli, úgy lehet, az a rezignál tartjuk. Nem, nézem, hogy mik vannak amúgy. Klasszik meccs? Hát legyen klasszik. Legyen klasszik. Nincs a Arsenal. Úgy, mit csinálzi? Arsenal. Nincs a kígyó. Jó, sasok, jó leszek birodalmi sasokkal. Crystal Palace. Lehet egyedül is játszani. Shop, menjünk oda. Várjál, mit csinálunk? Várjál! De sok friszkó van. De, hát most úgy néz ki amúgy, mint egy fiú. Igen. Harry Herceg. Most lehet ilyen izé, hogy itt nekik. Nagyon jó. Volt a Arsenal meccsen, amikor még Angliában laktam. Várjál, itt lehet választani. Zsófi, most állítsd át. Aha, jó. Nekem jó a Barca. Már körbeértem? Én az Intert keresem egyébként. De a spanyol bajnokságban nem lesz benne. Ja. Upszika. Ez ilyen igazi, ilyen sutyó angol mez, akik így ordítanak a kocsmákba, az jó lesz. Néha van olyan, hogy amikor Inter meccset nézünk otthon, fel kell vennem az Interes mezt. És ez nem vicc. Én ilyen, valami sasokat választottam ki, mert az amerikai fociban királyok az Eagle-ék, de hogy itt is valami sasos. Na, játszunk. Most kikapcsoltad? Nem. Na, elkezded a... Nagyon zavart, de másik irányba ment, ez is gondoltam. Grafika? Jó sokan eljöttek szurkolni nekünk, nem? És tudod fejből amúgy a barszásoknak a nevét? Te tudod a játékosokat? Régebben. Én még régebben vágtam őket, amikor még Clivert volt, meg a David volt vendégségben, meg ilyesmi, Puyol. Na várjál, most akkor az van, hogy az ott fut, igen nézd, amelyik fölött van a nyilad, az ott fut. Azt figyeld, miért passz, ez most be fogom lőni magamnak? Nem, ez a te kapud most, ugye? Nem, nekem kell arra menni. Merre? Hát neked most én vagyok, basszus, majdnem lőttem a saját gólt. Nem beszélgetünk közben. Gól! Hogy érint ez most téged? Ki vagyok?
Na, az Inter rúgott egy gólt. Lukaku, amúgy ez azt hiszem az új játékosok, én úgy szoktam hívni, hogy Ducati. Menj már oda! Kaptál sárga lapot! Ezt tudom, ez az Özil. Az ő a... ilyen német, törökszármazású német. Várjál! Most az melyikünknek a színe? Ennyi, az... Én vagyok a sárga, te vagy a fehér. De nem fut jobban ez a szemétláda, hiába húzom a ravazdit. Rekedés! És gól! Na, gyerekek, hogy szóltam? Figyelj, ho! És amúgy saját magát védte? Ezt jól láttam. Ja nem, az a másik kapus. Csak ugyanolyan színűben van az ő kapusuk, mint az enyémek, de mindegy. De hogy ebből a férfiak így miért feledkeznek ennyire bele? Mert hogy így végre nem a mi rikácsolásunkat kell hallgatni? Tehát nagyon könnyen eljutsz a kapuig. És uram, ha ezen elgondolkoznál? Azt hiszem, hogy ki fogok kapni, mert az a neve a csapatomnak, hogy Cry. Hazamegyek, esküszöm, játszom az urammal. Mi nézd meg, már háborog, már háborog. És hogy így... Nézd. Na, ilyen. Elgáncsoltál, Gyuri, jaj, azt mondja. A sárgát is kapok, Szókratész. Kap egy sárgát. Adnak szabadrugást. Figyelj. Ez nem szabadrugás, ez 11-es. Aztat. Na, Zsamó. Zsamó. Hogy berúgtam? Aztat. Látsunk, jól. Bum. Ez jó volt. Ez igazán. Pizé. Ne. Egyébként miért nincsenek olyan foci csapatok, amikben egyszerre vannak nők is, meg férfiak, és mennyire vicces lenne? Szóval én azt hallottam, hogy a grafika az most nagyon-nagyon-nagyon hiper-szuper lett, amit... Hogy kivédtem! Amit amúgy alátólag támasztani, mert tényleg rohadt jól néz ki. 52%-ban nálam van a labda, és én meg 85%-ban pontos a passzom, neked meg csak 72. Hát ez van. Ha. Vége? Aha. Nem, ez csak fél idő volt, aha. Ah. Volt egy ilyen nagyon szexista reklám, amikor mondták, hogy a férfiak csak fél időben szabad hozzászólni. Berúgtad, Móni. De most nekem rúgtad be? Mit tudom én, mit csináltam? Most a térfélet cseréltünk? Térfélet cseréltünk. Fél idő volt. Ja. És most fogok csinálni egy lest, hogyha ez nem jön. Jaj. Hova mész egyébként? Jaj, teljesen elfelejtettem, hogy... Most a másik irányba kell lőnök. Most már teljesen elfelejtettem. Ez tényleg megtörtént, gyerekek, ez nagyon jó, köszönöm. Olyan aranyosan elindultál. Azt hittem, enyém az egész pálya. Igen. Ez is ismerős, ez... Persze, az egyik Borbély szalomból, az én keletinél. Úristen, annyira buta arcot vághatok közben, ezt a videót lehet nem nézem, viszont elszégyelem magam. Rájöttem, hogy ha együtt nyomod ezt meg ezt, akkor hosszú trúl. Hol? Melyikkel? Ezt meg ezt. Az át meg a ravazdit. Igen, na. Na, itt a les, itt volt a les, de nem volt... Nem volt les. Nem tudom, amúgy itt a les, itt volt a les, de nem volt les. Mert hogy így... Lefújták, csak hogy pont akcióban voltam. Még egy kicsi hosszabbítást. De egyébként az előbb tök menő volt, hogy izzadt a kis csávó, szóval, hogy már így belekalkulálják, ez a 8. perc körül, hogy mert 88. percnél járunk. Yes, nem, no. Nézd, ilyen csalódott már az összes izzadó játékos. 3 perc hosszabbításunk, ami most fog. Hát, ha valami összekellemetlenkedünk itt, nem? Nem, ennyi lefújták. Igen? Igen, egy-egy. És megtapsolják az egy-egyen? Szép munka. Az van, hogy mindenketten annyira jók vagyunk, hogy büntetőket kell nyomnunk. És én most próbálom kódot fejteni, mit kell csinálni. L. Van ezen L? Fenyegetel! Yes! Na már! Mindig azt hiszem, hogy értem, de úgy nem teljesen értem. Látom, már imádkoznak a szurkolók, hát igen, most mit tehetnénk? Bim! Na.
Én most mi? Én most így nyertem? De miért nyertél? Ja, mert hogyha... Jaj, de jó, szóval neki kellett már egyet lőttem, és a többit megvártam, igen. Sajnálom, hogy cserbe hagytam. Hát szomorú is lehet, fiam. Sota. Hát nekem volt ott sotom. 40%-os volt a lövés pontossága. Igen. Meg a passzolás is. Nagyon igen. Jó vagy. Nagyon jó. Ez nem az én 0%-omhoz képesen zseniális. Szerintem neked ilyen profi fifásnak kéne lenni. Annyira fellelkesültem, hogy lehet, hogy hazamegyek, és megkérem Tamást, hogy játszunk. Jaj, köszönöm szépen. Nagyon jó. Amit tudod, mit kéne összejárnunk, gyakorolni, és aztán lefiúk. Jó. Megérezted ennek az ízét, vagy mennyire jó? Nekem azt tűnt fel, hogy király volt, hogy a 90. perc környékén már izzadtak a fiúk. Olyan volt, mint egy magyar foci meccs, ilyen megye hat. Hartinger Emese, sportkommentátor. Na, én akkor voltam rákattamva a konzolvilágos játékokra, mikor még volt Kinectünk, és egy csomó ilyen sportolósat vettem, így röpi, meg sí, meg ezek, és akkor volt az én időm, mikor egy csomó játékot megvettem, ott egy csomó sportot, mert olyan volt, mint egy otthoni edzés, meg volt ilyen Nike-s vagy Adidas-os ilyen edzőprogram is. Rendesen az Xboxon keresztül, de aztán most már nincs Kinectünk, mióta Xbox One-unk van, úgyhogy azóta szerintem csak a Tamás karázdálkodik és felcsekkol, hogy mi van, de szerintem a FIFA az állandó, azon kívül NHL-t szokott venni. Azt kell, hogy mondjam, hogy örülök, hogy kipróbáltam, mert egyszer mindent ki kell próbálni, és örülök, hogy ezt a FIFA 20 játékkal sikerült elvesztem a FIFA szüzességemet. Örülök, hogy ezt kipróbáltam, és örülök, hogy veled. Ó, ez olyan szép! Amúgy szerintem így köszönjük, nem? Hogy kipróbálhattuk ezt az élményt, úgyhogy köszönjük a konzolvilágnak, hogy mi is részesei lehettünk annak, aminek amúgy nem akarunk. És amúgy azért is köszönjük, hogy szerintem nagyon menő, hogy most menőbbek vagyunk, mint a fiúk, mert mi hamarabb kipróbáltuk, mint ő. Engem szóval... lehet haza, hogy gyakorolunk munka után, vagy mi legyen. Mi még megyünk. Jó. Okay. Király. Köszönjük, hogy ezúttal is velünk tartottatok, és reméljük, hogy még nincs itt a vége, ugyanis... Szeretnénk még több játékot kipróbálni, úgyhogy ha... Ti szívesen megnézitek ezt a videót, és jól szórakoztatok, írjátok meg, hogy milyen játékkal játszunk még, illetve milyen kombinációkat tanuljunk még meg, amitől nem leszünk teljesen bénák, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok! Hello. Kíváncsi vagyok, mennyire fogom érezni, hogy karcolja a lábamat a fű amúgy, mint... Semennyire, mert salakos a pálya, úgy látom. Remélem nem fog a számba hullani. That's what she said. Jó, ott vagyunk! Várjál. Látjátok, hogy milyen kapura rugásaim vannak addig is? Nem látjátok? Fé, most olyat szerelek, hogy beszartok. Vagy bocsánat. Bocsánat. Hopp, hopp. Hopp, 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 hopp. Na jó, én addig alszom egyet. Jó, otthon is ezt szoktam csinálni közben, úgyhogy...